Sziasztok! Üdv újra a csatornán, én Tibi vagyok, és a mai videóban Majoros Péterről, azaz Majkáról lesz szó. Tudjátok, az a srác, aki rapperként kezdte, most pedig inkább műsorvezetőként és vállalkozóként ismerjük. De vajon mennyit tudtok róla igazából? Ma bemutatom nektek azokat a történeteket és érdekességeket, amikről valószínűleg még nem hallottatok. Szóval kapcsolódjatok be, mert garantálom, hogy meglepődtök majd. Hatalmas Manchester United rajongó a rapper. Majka és fiai is kedvelik a Manchester United-et, és ez nála nem csupán egyszerű szurkolás kérdése. A rapper annyira elkötelezett a vörös ördögök iránt, hogy többször is megjelent közéleti eseményeken a csapatmezében. A köztudottan nagy Manchester United fan Majka még televíziós szereplései során is gyakran viseli a klub színeit. Ez a szenvedély odáig terjed, hogy rendszeresen utazik Angliába, hogy élőben láthassa kedvenc csapatát az Old Traffordon. A családját is magával ragadta ez a rajongás. Majka fiai szintén kedvelik a Manchester United-et, így a meccsek nézése igazi közös családi programmá vált náluk. A rapper gyakran posztol a közösségi médiában a csapattal kapcsolatos tartalmakat, és nem titkolt célja, hogy egyszer személyesen is találkozhasson a játékosokkal. Ez a szenvedély tökéletesen tükrözi Majka karakterét. Ha valamibe belefog, azt 100%-os odaadással csinálja, legyen szó zenéről, üzletről vagy éppen egy foci csapat iránti rajongásról. Érdekesség, hogy ez a manchesteri kötődés még a szakmai életében is megjelenik. A tavaly előtti szezonban az angol futball talán legikonikusabb rangadója, a Liverpool-Manchester United mérkőzésekor, a TV, pedig úgy döntött, hogy személyében egy celebbel dobja fel a szokásos, stúdióban ülő szakértői vonalat. Sajnos nem Majka örülhetett a végén, ugyanis Szoboszlai Dominik csapata győzött. Majka üzleti szempontból élete legerősebb évén van túl, adta hírül a Forbes, amely kalkulációi szerint a harmadik legértékesebb magyar celebnek tartja őt. Ezt alátámasztja a rapper cége, a Dima MM Kft. Legfrissebb, 2024-es pénzügyi beszámolója, amelyet a múlt héten hoztak nyilvánosságra. A társaság egyébként teljes mértékben Majka tulajdonában áll. A cég tavalyi árbevétele új csúcsot ért el. 783 millió forintig emelkedett a 2023-as 500 millióhoz képest. Az adózott eredmény szintén rekordot döntött, 125 millió forinttal zárta az évet. Ez önmagában is figyelemre méltó, de ha megvizsgáljuk, milyen forrásokból állt össze ez a szám, még lenyűgözőbb a kép. Majka nem csak a zeneiparban, hanem a televíziózásban, a szórakoztatóipar más területein, valamint különféle üzleti vállalkozásokban is aktívan jelen van. Cége bevételei több lábon állnak, koncertekből, televíziós szereplésekből, szponzorációs megállapodásokból és egyéb üzleti együttműködésekből származnak. Az, hogy egyetlen év alatt közel 50%-os növekedést ért el, azt mutatja, milyen tudatosan és hatékonyan diverzifikálta a bevételi forrásait. Ez különösen figyelemre méltó eredmény egy olyan kiszámíthatatlan területen, mint a szórakoztatóipar. Majka esetében azonban úgy tűnik, hogy szinte minden üzleti döntése sikeresnek bizonyul, és mára egy valódi üzleti birodalmat épített fel. A pénzügyi eredmények pedig azt mutatják, hogy nem csak zenészként, hanem üzletemberként is kiemelkedő tehetséggel rendelkezik. Mielőtt folytatnánk, számomra majdnem ugyanennyire meglepő tény, hogy a videó nézők több mint 90%-a nem iratkozott fel a csatornára. Szóval, ha érdekelnek az ilyen típusú videók, kérlek iratkozzatok fel, ezzel is támogatva a munkámat, hogy minél több és minél érdekesebb videókat tudjak készíteni nektek. Szóval nyomj rá a feliratkozás gombra. A magyar televíziózásban ritka az olyan helyzet, amikor egy műsorvezető ennyiszer vált csatornát, mint Majka. Majoros Péter pénteken adott interjút a Partizánnak, amelyben többek között arról is beszélt, miért igazolt át a TV2-től az RTL-hez. De mi áll ezeknek a váltásoknak a hátterében? A rapper bevallása szerint nem mindig a pénz a döntő tényező, sokkal inkább a kreatív szabadság és a műsorkészítés szemlélete. Amikor a TV2-től az RTL-hez igazolt, azzal indokolta a döntését, hogy ott nagyobb teret kap saját elképzelései megvalósítására. Ez a fajta rugalmasság és alkalmazkodó képesség jellemzi Majkát,
Mindig ott van, ahol a legjobb lehetőségeket látja önmaga és karrierje számára. A csatornaváltások során rendre sikerült megőrizni a nézők szimpátiáját, ez pedig nem kis teljesítmény a magyar médiapiacon. Érdekesség, hogy ezek a váltások soha nem voltak veszekedés vagy konfliktus eredményei, sokkal inkább tudatos karrierstratégia részei. Majka mindig is pontosan tudta, mit akar, és nem félt a változástól, ha úgy érezte, máshol többet tud kihozni magából. Ez a hozzáállás segítette abban, hogy évek óta releváns és meghatározó szereplő maradjon a hazai szórakoztatóiparban. Majka korábban többször is hangoztatta, hogy szívesen költözne Amerikába. Ez a terv azonban nem pusztán egy hirtelen jött ötlet volt, komoly megfontolások álltak mögötte. A rapper több interjúban is beszélt arról, hogy vonzza az amerikai életstílus és az ottani szórakoztatóipar kínálta lehetőségek. Az Egyesült Államokban sokkal nagyobb a piac, és a lehetőségek is szinte végtelenek egy olyan tehetség számára, mint ő. A tervek szerint az egész család átköltözött volna, Majka pedig új karriert épített volna magának a tengeren túlon. A valóság azonban, mint oly sokszor, bonyolultabbnak bizonyult, mint az álmok. Késik Majka amerikai kiköltözése, ezért egyelőre le kellett mondania a tervéről. A döntés mögött több tényező is áll. A család, az üzleti kötelezettségek, valamint számos praktikus szempont is közrejátszott abban, hogy az amerikai álom egyelőre várat magára. Ez az álom ugyan sosem halt meg benne teljesen, de idővel belátta, hogy Magyarországon is van még dolga. Ez a fajta pragmatizmus jellemző rá. Nem ragaszkodik görcsösen a terveihez, ha a körülmények mást kívánnak. Talán éppen ez a hozzáállás teszi lehetővé számára, hogy folyamatosan lépést tudjon tartani a változó világgal. Majka durván beleszállt Puzsér Róbertbe. Ez a konfliktus jól mutatja, hogy nem az a típus, aki visszavonul, ha úgy érzi, igazságtalan támadás érte. A Puzsérrel való vitája nem új keletű, gyökerei mélyre nyúlnak, és nem csupán személyes ellenszenven, hanem alapvetően eltérő világnézeteken is alapulnak. Egy interjúban Majka részletesen beszélt többek között Magyar Péterről, a Tisza párt elnökéről, az Orbán Balázs ügyről, valamint a Puzsér Róberttel való konfliktusáról is. Ez a szóváltás különösen érdekes, hiszen két teljesen eltérő médiaszereplő ütközéséről van szó. Míg Puzsér inkább intellektuális, kritikus alkat, addig Majka közvetlen, népi hangvételű entertainer, és ez a két stílus óhatatlanul is összeütközéshez vezetett. Ami kezdetben szakmai nézeteltérésnek tűnt, az idővel személyes hangvételű konfliktussá vált. Majka sosem volt híve a visszafogott, diplomatikus kommunikációnak, ha úgy érzi, meg kell védenie magát vagy az elveit, azt egyenesen és nyíltan teszi meg. Ez az ügy egyúttal rávilágít a magyar médiapiac polarizáltságára is, ahol gyakran nem a szakmai érvek, hanem a személyes ellentétek kerülnek előtérbe. A vita végkimenetele azonban azt is megmutatta, hogy Majka képes túllépni a konfliktusokon és tovább lépni, ha eljön az ideje. Majoros Péter erősen indította a 2025-ös évet. Először megjelent a Csurran, Cseppen című új száma, most pedig egészen szürreális elismerést kapott, méghozzá Bingisztán miniszterétől. Ez talán az egyik legbizarrabb, de egyben legszórakoztatóbb fejlemény a rapper karrierjében. Bingisztán nem valódi ország, hanem az internetes mémkultúra egyik kreatív terméke. Egy fiktív állam, amelynek híreit és hivatalos ügyeit egy lelkes online közösség működteti. A közösség most hivatalosan is elismerte Majka munkásságát, és valamilyen tiszteletbeli címet adományozott neki. Bár természetesen nem valódi diplomáciai gesztusról van szó, az eset mégis remekül példázza, milyen fontos szerepet játszik Majka életében a humor és az önirónia. A rapper mindig is értette az internet nyelvét és a mémkultúra működését, és ezeket sikeresen építette be saját márkájába. Ez a kinevezés tulajdonképpen egy metavicc, egyszerre parodizálja és ünnepli a hagyományos elismerések világát. Majka reakciója is pontosan olyan volt, amilyet tőle megszoktunk. Nem vette túl komolyan, de láthatóan büszke volt arra, hogy ennyire szerves része lett a magyar netkultúrának. Ez a fajta játékosság és rugalmasság az, ami segít neki folyamatosan kapcsolatban maradni a fiatalabb generációkkal. A Bingisztán ügy pedig tökéletes példa arra, hogyan képes ötvözni a hagyományos szórakoztatást a modern digitális kultúra nyelvével. Bár ma már elsősorban műsorvezetőként ismerjük, Majka karrierje a zenével indult, és ez a zenei múlt máig meghatározza a személyiségét.
A 2000-es évek elején, amikor a magyar hip-hop még gyerekcipőben járt, Majka már felismerte a műfajban rejlő lehetőségeket. Első lemezei még az underground közegben születtek, de már akkor is kitűnt a tehetségével és azzal, ahogyan képes volt kapcsolatot teremteni a közönséggel. Számára a rap nem csupán egy zenei stílus volt, hanem egyfajta életfilozófia. Szövegeiben megjelent a direktség, az őszintesség és a társadalomkritika is. Ez a mentalitás végigkísérte későbbi karrierjét is, még akkor is, amikor már a televíziózás és más területek kerültek előtérbe. Zenei háttere nagyban hozzájárult ahhoz, hogy megértse a showbiznisz működését, és könnyedén kapcsolatot tudjon teremteni a különböző generációkkal. Ma is előfordul, hogy visszatér a zenéhez, bár már inkább szórakoztatási céllal, mintsem komoly művészi ambícióval. Erre jó példa a Csurran, Cseppen című száma is, amely megmutatja, hogy a zene továbbra is fontos része az életének, még ha már más hangsúllyal is, mint korábban. Ez a zenei múlt szolgált alapul ahhoz, hogy később sokszínű és sikeres karriert tudjon felépíteni a médiában. Majka egyik legfontosabb jellemzője, hogy sosem veszítette szem elől a családi értékeket, még karrierje csúcsán sem. Fiai gyakran feltűnnek a közösségi médiás posztjaiban, és egyértelmű, mennyire büszke rájuk. Közös szenvedélyük a Manchester United, ami jól mutatja, hogy még a hobbijait is megosztja velük, ezzel is erősítve a köztük lévő kapcsolatot. Ez a fajta családcentrikus hozzáállás nem mindig könnyen összeegyeztethető egy intenzív média karrierrel, mégis Majka mindig igyekezett megtalálni az egyensúlyt. Gyermekeinek nevelése során is ugyanazt az őszinte, egyenes kommunikációt képviseli, amely a szakmai életét is meghatározza. Nem rejti véka alá a nehézségeket, inkább arra tanítja őket, hogy minden problémára létezik megoldás, csak keresni kell. A közös vacsorák, programok és családi utazások állandó szereplői az életüknek, és gyakran a rajongókkal is megosztja ezeket a pillanatokat. Ez a nyitottság segít abban, hogy a közönség ne csak egy ismert embert lásson benne, hanem egy hiteles és szerethető apát is. A családi értékek hangsúlyozása különösen fontos egy olyan média környezetben, ahol sokszor inkább a botrányok és szenzációk kerülnek előtérbe. Majka ezzel szemben következetesen azt az üzenetet közvetíti. A siker csak akkor ér valamit, ha van kivel megosztani. Ez volt tehát a mai 9 sztori Majkáról. Remélem, ti is meglepődtetek néhány dolgon. Én például nem tudtam, hogy ennyire megszállott Manchester United szurkoló. Ha tetszett a videó, mindenképpen nyomjátok meg a feliratkozás gombot, mert rengeteg hasonló tartalommal készülök még. Írjátok meg a kommentekben, hogy melyik volt a kedvenc részetek a mai videóból. És persze azt is várom, hogy kiről szeretnétek a következő részt. Addig is vigyázzatok magatokra, és találkozunk a következő videóban.